Ugye elhatároztuk, hogy rendszeresen fogunk sajtótájékoztatókat tartani. Hídnak van egy választási program, amit szeretnénk ebben a 4 évben megvalósítani. Mai témánk tényleg az lenne, hogy Varga Tamás elnök úrnak köszönhetően milyen javaslatok voltak a bizottsági ülésen, és ezek a pontok valószínűleg a testületű ülésen is meg lesznek szavazva, és olyan dolgok, amit én úgy érzem, hogy a város érdekét szolgálják. Én akkor át is adnám szót a Varga Tamásnak, hogy beszámolna a bizottságban elfogadott döntésekről, utána pedig én majd visszavenném a szót és szólnék a polgármester úr vétójáról. A polgármester úr 1 héttel ezelőtt egy határozatot vétózott, erről szeretnénk elmondani a frakció véleményét, de először megkérném akkor Varga Tamást, hogy beszámolna a bizottsági munkáról. Tamás, parancsoljon. Köszönöm. Szóval, ahogy itt Imre is említette, a lakosság iránt, illetve a lakosság felől egyre jobban nő az a szándék, vagyis az a igény, hogy ne csak a képviselőtestek munkájáról kapjanak rendszeres beszámolót, hanem kíváncsiak a bizottságok munkájára is, és ez összefügg a polgármester úr azon kérésével, illetve kívánságával is, hogy jobban megismertessék a bizottságok munkáját, és ezért szeretnénk most a legutóbbi bizottsági ülésünkről a környezetvédelmi, közrendi és a közlekedésügyi bizottság utolsó üléséről beszámolni. Ezt az ülést most rendkívüli helyen a városrendőrség épületében, illetve a városrendőrségen tartottuk meg. Több ponttal foglalkoztunk. Első pont volt a Arriva cégnek a statisztikája, amely kimutatta, hogy egyre csökken az autóbuszokon utazó lakosság száma, ugyanis köztudott tény, hogy a városban működő taxiszolgálatok átveszik a pályát, és így az autóbuszok csökken a bevétele. Azt is tudnunk kell, hogy a tömegközlekedést, a városi tömegközlekedést a város is dotálja, és azzal, hogy megszüntetünk, vagy edukáljuk ezt a tömegközlekedést, akkor ezzel a városnak is forrunk egy pénzt. Természetesen bizottságunk ezzel egyetértett, úgyhogy csak azok a buszjáratok, autóbuszjáratok lesznek megszüntetve, ahol minimális 1-2-3 utas illetve egyáltalán van olyan eset is, hogy egyáltalán nincs kihasználva az a buszjárat. Továbbá foglalkoztunk a városi parkolási rendszerrel. Meghívásomra eljött Ferenczy Tibor igazgató úr, a City Parking Group Kft-nek, az komáromi firemegységének az igazgatója. Ugyanis tudjuk, hogy jövő októberben, 2016. októberében lejár a város szerződése ezzel a céggel, és gondolkodni kell, lassan elkezdeni beszélgetni arról, hogy mi is lesz a parkolórendszerrel. Ferenczy Tibornak a cég nevében tett egy javaslatot. A javaslat pedig az volt, hogy a cég a szerződés lejárta után is hajlandó úgynevezett szerviz szolgálatokat biztosítani a városnak további 3 évre, és ha a város megkötné a szerződést további 3 évre ezzel a céggel, akkor cserébe azonnali hatállyal levinné a parkoló cég a pausál összeget, amelyet a város havonta fizet. Ez az összeg most jelenleg havonta 8200 euró, DPA áfa nélkül, és ezt a 8200-at lecsökkenteni azonnal 5500-ra. Egészen 2016. októberéig, ameddig a szerződés él, és továbbra ez a szervizszolgáltatásokért kérne a cég 3500 eurót havonta. De természetesen, mondom, erre még nem volt semmi javaslat, először is a képviselőtestületnek és a városhivatalnak azt kell eldönteni, hogy mi a szándéka, vagy mi a célja a városnak a tovább a parkolórendszerrel. Hogy működtetni, megszüntetni, vagy hogyan tovább. Személyes véleményem szerint parkolórendszerre szükség van, valamilyen módon regulálni kell a forgalmat, amit a statikus forgalmat, vagy a parkolást, de ez természetesen a többség eldönti, hogy hogyan tovább. További pontunk volt, egy nagyon fontos pont. Tudjuk, hogy tavaly városunkban egy utca lett felújítva, pedig a Petőfi utca, amely 238 000 euró értékben lett felújítva. Ez nem kátyúzás, nem foltozásról van szó, hanem komplex útfelújításról. És idén a költségvetésben szintén el lett fogadva egy összeg 176 000 euró értékben,
ugyanerre célra, egy komplex utca felújítására. A Városhivatal még tavaly kidolgoztatott 3 utcára projektet, volt ez a Petőfi utca, a Polgár utca, és Mestjánszká, és a Lehár utca. A hivatal azt az anyagot nyújtotta be, hogy a 2 utca, tehát a Polgár utca és a Lehár utca közül melyiket javasolja a bizottság, illetve a testület idén felújítása. Figyelembe vettünk minden szempontot, hányan laknak abban a javasolt utcában, milyen forgalomban, milyen állapotban van, és a bizottságunk úgy döntött, hogy idén a Polgár utca felújítását fogja javasolni, amit 10-0 arányban el is fogadott a bizottság. Információim szerint a pénzügyi bizottság szintén a Polgár utcát javasolja, és vannak olyan további információim is, hogy a testület néhány tagja is emellett fogja betenni a voksát. Úgyhogy ennyit az útfelújításokról. A Városhivatal javaslatát én meg a bizottságon javasoltam kibővíteni, ugyanis módosítani, mivel nagyon sok panasz van az 5-ös utca állapotára, ami katasztrofális állapotban van, és azt is tudjuk, hogy a mindenkori városvezetés, ez már több éve húzódik, mindig tologatja maga előtt ezt a problémát, de egyszer el kell kezdenünk foglalkozni 5-ös utcával is, mert tényleg az olyan állapotban, hogy az már kibírhatatlan. Ezért javasoltam, hogy ha nem is felújítan, idén természetesen a pénz nem engedi, vagy a városi költségvetés nem engedi ennyi utcát felújítani, legalább a 2016-os költségvetés összeállításáig a hivatal dolgoztassa ki a 5-ös utcára a projektet, ez a költségvetést és minden összefüggő anyagot, hogy legyen valami áttekintésünk a következő évekre, hogy kb. Mennyibe is kerülne, és hogy neki tudnánk állni az 5-ös utca felújításának. Ez is egy lakossági kérés volt, egy nem is kérés, hanem igény, hiszen, ahogy már említettem, ezt az utcát valamikor neki kell állni, és fel kell újítani. De figyelembe kell venni azt is, ami a bizottságunkon elhangzott, hogy nagyon felviheti az a tény az összeg, a felújítás összegét, hogy a 5-ös utcán abban időben arra a területre épült, egy családi házas területre épült, ahol rengeteg pince található a 5-ös utca alatt. Úgyhogy lehet, hogy ott attól függ, hogy milyen mélységbe fognak az útkaparók vagy a felújítók lemenni, vagy ne komplikálják ennek a felújításnak a rendszert, a leomoljon az út, és akkor meg kell önteni betonnal, stb. Ezt majd meglátjuk, hogyha meg lesz a konkrét projekt a utca felújítására. Ennyi volt az anyag. Utolsó anyagként foglalkoztunk, mivel a városrendőrségen tartottuk az előadást, pontosan azért, mert volt 2 javaslatom a városrendőrséggel kapcsolatban, hogy kicsit idézőjelben mondom, rendben rakjuk a városrendőrség munkáját, azzal, ugyanis több mint 20 éve létezik a városrendőrség, azóta a statútumuk nincs átdolgozva. Van egy nagyon elavult, öreg, régi statútum, még 1993-as évből, ami már nem felel meg a jelenlegi kritériumoknak, ezért javasoltam, hogy minden alapdokumentum a városrendőrséggel kapcsolatban legyen kidolgozva. Ez a városrendőrség statútuma, utána most ezt szlovákul fogom mondani, a diszciplinálni porjadok és a organizációs porjadok fegyelmi és szervezeti rendnek a kidolgozása. A városrendőrséggel összefügg a következő javaslatom, amit benyújtottam a bizottságnak, az pedig az, hogy személyesen én is naponta szembesülök olyan panaszokkal, olyan kérésekkel a városunk egyik részének lakosságától, mégpedig a 1-es és a 2-es lakótelep lakóitól. Ugyanis tudjuk, hogy ebben a lokalitásban, a közelmúltban több olyan személy, család lett oda költöztetve, illetve
mentek oda lakni, akik nem tudnak alkalmazkodni, illetve nem akarnak alkalmazkodni. Azt is meg kell érteni, hogy a városi hivatal ezzel sajnos nem tud sok mindent tenni, ugyanis ezek az illetők mind magánkézben lévő lakótömbökben vagy lakásokban laknak, és ezért nehéz befolyásolni azt, hogy most kiknek adják ki a lakást, vagy kik lakhatnak abban a saját tulajdonban lévő lakásokban. És ezért gondoltam, hogy kicsit megkönnyítenénk, vagy nem is megkönnyítenénk, hanem kicsit úgy felélegeznének ottani lakosok, hogyha kialakítanánk ebben a lokalitásban egy rendőrösöt. A 1-es vagy a 2-es lakótelepen ezzel kapcsolatban több tárgyalást folytattam ezekkel a magánvállalkozókkal, akiknek a tulajdonában vannak ezek a lakások, és ők is nagyon szívesen segítenék a városi hivatal munkáját azzal, hogy szimbolikus árért például bérbe adnának a rendőrségnek egy lakás, egy földszintű, egy szobás lakás, ahol tudnának dolgozni. Az, hogy megnyitnánk ott egy rendőrőrsöt, ez növelni az ott lakók biztonságérzetét, szükség esetén elősegíteni a gyorsabb beavatkozást is, de természetesen a rendőrök állandó jelenléte sokat segíteni a rendbontások és egyéb szabálysértések prevenciójában, illetve megelőzésében. Azt meg kell említenem, hogy még a múlt városvezetés bevezetett egy ilyen szabályt, vagyis egy rendeletet, hogy a rendőrök ott járőröznek, de sajnos nem érte el azt a effektust, hogy nagyobb rend lenne, de biztos vagyok és meg vagyok győződve, hogyha ott lennének a rendőrök állandóan éjjel-nappal, akkor elérnék azt a célt, amire nyújtottam ezt a javaslatot, mégpedig azt, hogy legyen kialakítva ott egy rendőrös, ahol ez 2 rendőr vagy 3, de a fontos, hogy ott mozogjanak autók, járjanak és gyalog sétáljanak a problémás helyszínen. Ez lenne az egész beszámoló. Csak még azt még hozzátenem, hogy ezzel kapcsolatosan a rendőrös kialakításával kapcsolatban tegnap a városi hivatal részéről kaptam egy olyan kérés, nem is kérés, érdekes hozzászólás, hogy jó lenne a Őrsúlyfalun is, és a Harcsáson is egy ilyen őrsöt kialakítani. Természetesen ez nagyon összefügg a városrendőrség állományával és a költségvetésével. Még ide tartozik az, hogy a 1-es és a 2-es lakótelepen kialakított rendőr, majd ha elfogadja testület, kialakítanánk ezt a rendőröset, nem lenne semmi pénzügyi vonzata, ugyanis a költségvetés elfogadásakor javaslatomra meg lett emelve, és meg lett hagyva az a 60 000 euró, ami le akartak volna kötni, tehát ebből a pénzből plusz 3 milliót fel tudnak venni. És így probléma nélkül gondolom tudna működni ez a rendőrös a 1-es és a 2-es lakótelepen. Ennyit szerettem volna mondani, ennyi volt a bizottsági munkának. Köszönöm szépen Varga Tamás elnök úrnak. 1-2 számmal szeretném csak kiegészíteni, amit ő elmondott. A elfogadott költségvetés alapján a buszközlekedésre idén be van tervezve maximum 180 000 euró. Viszont, ahogy itt említette, csökkent a utas létszám, tavalyi év végéig 11 000 emberrel kevesebb használta a buszokat, mint előtte egy évvel. Ez okoz 11 000 emberrel. De mihez képest? Mennyiről mennyi? Kb. 15%-os a csökkenés. Tehát ez országos szinten is látható, ott a vonatközlekedést, illetve az autóbusz közlekedésnek, hogy ingyenesek a vonatok, tehát ilyen szempontból. A városok pedig a taxi szolgálat relatíve olcsó, tehát ez okozza ezt a problémát. Ez mutatja a problémát, hogy a tavalyi évben mi beterveztünk, mint városi költségvetésben 165 000 eurót a buszközlekedés támogatására, és most kaptunk egy ilyen előzetes, hogy a tavalyi évben ez a támogatás fölkúszott 176 000 euróra. Ez a magasság abban adódik, hogyha kevesebben utaztak, kevesebb volt a bevétel, és a szerződés értelmében a buszközlekedési vállalat a különbséget dotáció formájában kéri. Ez mind így működik, nincs az országban olyan város, ahol a tömegközlekedés rentábilis lenne, sajnos kevesen utaznak buszokkal, hogy Tamás itt elmondta, kevés a utazó, és ebből kifolyólag ő kilométer után számolnak, és ez okozza ezt a problémát. 2 bizottságban van elnökünk, ugye Varga Tamás, illetve Batta György, náluk is volt 1-2 ötlet, de Gyuri jelezte elnök úr, hogy erről később szeretne nyilvánosságot informálni.
Itt azért hangsúlyozom ki, mert volt egy választási programunk, választási programunkban szerepelt utcák felújítása, és ez is fontos, hogy a Tamásék ezt kezdeményezték, hogy ez a Polgár utca nem legyen téve. Ötös utca még azért fontos, hogyha vele tetszen gondolni, azzal a lakótelep 5-6 ezer ember lakik, tehát a városnak egyik legfrekventáltabb utcája, és nagyon tönkre van, nagyon sokan panaszkodnak, egy hosszú, több kilométeres útszakasz, tehát azt mindenképpen rendbe kell tenni, és legalább az első lépést a bizottságnak köszönhetően megtehetjük, hogy elkészül a projekt, és ha lesz pénz, akkor mindenképpen bele sorolva. Valószínűleg egyszerűen nem lehet az egészet felújítani, de legalább harmadolva szépen lassan, tehát a 4 év alatt meg lehet oldani az utca felújítását. Előbb említettem a vétót, erről szeretnék kitérni. Polgármester úr múlt csütörtökön vétózott egy határozatot, ami ez a határozat a teleprendezéssel függ össze. Horthy doktornőnek ehhez akkor volt egy módosító javaslata, hogy aki fél éven belül rendezi a telkét, annak ki kell fizetnie a BDU 40%-át, és nem kellene fizetnie, most időzőjelben mondom, nem büntetést, a törvény úgy fogalmaz, hogy aki bérleti szerződés nélkül használ egy telket, attól követelhető visszamenőleg a 2 év elmaradt idézőjelben haszna vagy bérleti díja, ez a BDU 15%-a. A hivatal úgy hozta be ezt a anyagot, hogy 40%-ért valaki megvehette volna ezt a telket, rendezhette volna, plusz ki kellett volna fizetnie még ezt a 30%-ot, tehát összesen BDU 70%-át. Ezt azért nem tartottuk félnek, mert a múlt testületülésen is volt több olyan döntés, hogy aki behozta a kérvényét, megkapta 40%-ért, és nem volt szó a 30%-os időzőjelben büntetésről. Horthy doktornak volt egy javaslata, hogy legyen egy amnestia, egy fél éves időszak, de nem csak előre, hanem visszamenőleg is egy 3-4 hónapra, és így az emberek, aki most beadja a kérvényét, azt tudta volna rendezni 40%-ért, még egyszer hangsúlyozom, időzőjelben mondom, büntetés nélkül. A polgármester úr ezt most megvétózta, most nem tudom akkor most, hogy lehet akkor ezt megoldani, mert abszolút unfair dolognak tartok, hogy aki most fogja beadni a kérvényét, hanem ki kell fizetni a 70%-át, aki eddig beadta, csak elég volt kifizetni a 40%-át. A polgármester úr ezt megvétózta, azzal érvelt, hogy ez törvénytelen, vagy a város számára előnytelen, hogy a törvény eléggé homályosan fogalmaz, tehát ő jogosan vétózott, viszont azt mondtuk el ezen a ülésen egy héttel ezelőtt, hogy nem értünk vele egyet, mint Horthy doktornél elmondtuk, valaki egyetértett vele, valaki nem, viszont nem tetszett a forma is, csütörtökön 2-kor hívtak, hogy fél 4-kor lesz testület tanácsülés. Mondtuk a polgármester úrnak, hogy ez abszolút unfair dolog, hisz embernek lehet programja. Itt a tanácsra nem kell szavaznia, csak a polgármester a tanácsra eszközli. Tehát mind a forma nem tetszett, mind pedig a tartalom, és kértük a polgármestert, hogy a legközelebbi testületülésre sorolja be ezt a anyagot, tehát jövő héten lesz testületülés. Ő még nem döntött, ha nem sorolná be, akkor mi azon elgondolkodunk rajta, hogy esetleg képviselői indítványra legyen besorolva, és megpróbálja letörni a vétót, vagy pedig, hogyha a polgármester úr tud hozni egy olyan releváns jogászi véleményt, ami alapján tényleg ez törvénytelen, de meg vagyok győződve, nem törvénytelen. Így alakult, tehát meglátjuk, hogy jövő héten ezzel mit tudunk csinálni, de maga a rendelet föl van függesztve, tehát nem lépett életbe. A 2 dolog lesz, ami még érdekesebb lehet a testületülésen. A CVC speciális alapiskola, Mariánum, 5-ös utca, Munka utca, Határ utca alapiskola, azért mondom ezt a 6-7 szubjektumot, mert jött egy kérés a speciális alapiskolától, hogy oldjuk meg a tanterem hiányt, de párhuzamosan ezzel érkezett egy kérvény a Mariánum iskolaközponttól, ők óvodát, alapiskolát és középiskolát működtetnének, hogy ők szívesen megvennék a CVC épületét. Nem ők egyházi intézmény, tehát maga az érsesség, ők a nagyszombati érsesség alá tartoznak, tehát a nagyszombati érsesség megvenné a CVC épületét. Viszont a speciális alapiskola és a CVC-be szeretne 2 osztályt helyezni. És ezért kértük most a hivatalt, valószínűleg ezzel most nem fogunk foglalkozni a testületüléssel, hogy olyan komplex megoldás szülessen, hogy a Keske is jól lakjon, Káposzta is megmaradjon, mert közben a Munka utcai alapiskola, a Határ utcai alapiskola nem szeretné fogadni a speciális alapiskola osztályait, mert ők azt mondták, hogy túlterítettek, és nekünk ugye első körben mit kell figyelme vennünk, vannak az iskola alá tartozó, a város alá tartozó iskolák, illetve van a CVC, ami városi fenntartású, tehát olyan megoldás kell, hogy mindenkinek megfelelje. Viszont a Marián olyan iskola, amelyre Komárok büszke lehet, tehát mindenképpen segíteni szeretnénk, de nem szeretnénk a segítség úgy történje, hogy például nekünk akkor eltűnik a CVC épületünk, átadjuk például a Mariánumnak, és olyan kevés pénzt kapunk érte, hogy a CVC átköltöztetése többe kerül, tehát ezt mindenképpen ki kell kerülni. Most a hivatal, erről tényleg beszélgettünk tanácson is,
kérje meg a érsességet, mekkora az összeg, amit hajlandó kifizetni, mennyibe kerülne a CVC átköltöztetése. 2 iskola szívesen fogadná a CVC-t, a Határ utca alapiskola, illetve Ötös utca is, ott vannak szabad tantermek, viszont az nem jelenti, hogy olyan állapotban vannak, hogy a CVC egyezőbe átment. Tehát végül is olyan megoldást kell találni, hogy legalább nullára kihozzuk. Ha Mariano megkapja, az által kapott pénzből esetleg föl tudjuk úgy újítani az ingatlant, hogy a CVC át tud menni. Tehát olyan megoldás kell, hogy város jön kivel rosszul, de viszont a CVC, a Marianónak és a speciális iskolák is, ha lehet, akkor segítsünk. Egyik intézmény se tartozik a város alá, viszont komáromi gyerekek tanulnak ott, tehát ilyen szempontból a városnak mindent el kell azért követni, nekik is segítsen. A költségvetéssel kapcsolatban itt szeretném tolmácsolni, nagyon jó eset, hogy a rektor úr megköszönte frakciónk segítségét, hogy ezt a 10 000 euróval támogattuk az egyetemet. Hangsúlyozom, hogy nem plusz pénz volt, eddig is mindig 10 000 eurós tétel volt, amiből más a műszaki egyetemnek a kihelyezett részlegét támogattuk, tehát gondoljuk, hogy most már ez egy hosszú távon egy hasonlóképpen, mint a városvezetés által javasolt célra, ami 10 000 euró, tehát most már meg lehet majd tartani ezt a formát, hogy az egyetemnek évente tudunk adni majd 10 000 eurót, amire természetesen pályázniuk kell, de rengeteg olyan opciók van, amit szerintem érdemes támogatni. Még egy nagy téma lesz, ami borzolni fogja a kedélyeket Komáromba, ez a LNG, tehát a LNG, hirtelen akartam mondani, a cseppfolyós földgáz projekt. Tavaly pontosan 1 évvel ezelőtt, 2014. április 3-án döntött a testület, hogy magát a projektet tudjuk támogatni, de nem azon a helyszínen, ahol a projekt készítői elképzelni. Abban gondolkodnak, hogy a hajógyárnak az épülete, előtt van az a teknőszerű bemélyedés, tehát ahol a hajók be tudnak jönni és ki tudnak kötni. Ők úgy képzelnék el, a teknőnek a végén önnek építve egy kikötő, ahol érkezne a cseppfolyósított gázszállító hajó, és utána ebből a kikötőből csővezetéken keresztül át lenne vezetve a vasúti híd mellett akarnák építeni egy telephelyet, 5000 köbméteres tartály, viszont az itt a probléma, hogy maga a vezetékrendszer a kútjaink között haladna át, tehát bármi történne, akkor ugye a vízünk veszélybe kerülne, és a másik gond, hogyha ezek a hajók kikötnének, akkor a Magyarországra vezető csapóhidat ugye fel kell nyitni, tehát órára járna a forgalom, tehát egyszerűen lebénulna a Magyarország felé irányuló forgalom, illetve nem csak, hogy ez egy hajó, hetente egy hajó érkezne, ez nem lenne probléma, de úgy képzelik el, hogy ezen a kikötőn kialakítanának egy töltőállomást, ahol az LNG-re töltött hajók is kikötnének. Ez azt jelenti, hogy a hajó jönne tankolni, amíg megtankol, a hidat fel kell nyitni, a csapóhidat, és azáltal ugye a forgalom leállna. És ha csak naponta 1-2 hajó érkezne, azt jelenti, hogy órákra állna itt a forgalom, mert óriási káosz keletkezne a belvárosba. Maga a projekt nem rossz szerintünk, mert jövő valószínűleg a cseppfolyós gázért, mert ugye Amerikában palagázból nyerik ki a földgázt, és ezt szállítják Japántól kezdve sok helyre. Viszont mi azt mondjuk, hogy szívesen tudnánk ezt támogatni, hogyha Harcsás alatt épülnek ki ez a kikötő Harcsás és Izsab között, de maga ez a lokalitás nem elfogadható. Valószínűleg nem kell attól tartani, hogy valami berobbanna, ha van is be is robban, akkor ezt nem lehet eloltani egyébként, tehát azt jelenti, hogy addig égne, még elégne az 5000 köbméter gáz. Itt azt jelenti, hogy 1:600-hoz a kompressziós arány, tehát hogy 1000 liter földgázt össze tudnak préselni 1,6 liter cseppfolyós LNG-ré. Ami nem rossz arány, csak maga a helyszín nem elfogadható. Lehet, hogy erről most nem fogunk beszélni a testületülésen, de most ez a téma újra felmerül. Én úgy láttam, a kollégák többségen függetlenül a HIT frakciótól, maga a projekt elfogadható, de csak úgy, hogy nem veszélyezteti a vízkészletünket, és nem ott építik ki a kikötőt és magát a tartályokat, ahol tervezik. Valószínűleg a céggel nehéz ezt megegyezni, mert ők máshol nem tudják elképzelni. Azért, mert hogyha nézzük ezt a teknőt, ez egy kis öböl, ahol végül is hajó kiköt, bármilyen vízás, akkor ezt lehet szabályozni, viszont Harcsáson mit kellene építeni, mint egy új kikötőt. Erre valószínűleg nincs pénzük, viszont én azt mondom, hogy ha mégis eldönteni ezt a testület, mi a HIT frakció mindenképpen kezdeményezni fogjuk, hogy a polgárokat meg kell hallgatni. Ha önök is figyelik utóbbi időben a újvári esetet, ahol ugye építenének egy kis vízi erőművet az ugló részbe, tehát azt jelenti, hogy a lakosság most fölháborodva. Hasonlóan most Nagymegyere, Nagykeszin, a dán farmerek akarnak építeni hatalmas nagy istálókat, disznóistálókat, amelyek büdös, tehát ilyen szempontból. Ez olyan projekt, hogy meg kellene beszélni az emberekkel, mert van még egy másik negatívuma. Innét ebből a 2 tartályból naponta egy olyan 10 kamion hordana, 20-25 kamion, bocsánat, hordana naponta a cseppfolyósított gáz,
viszont nem lehetne másképp megoldani. Ezek az autók hogy jönnének ki, ahol van ez a körforgalom a város végén, tehát a két üzletnél, tehát ott 25 kamion, illetve vagy pedig a 7-esen keresztül, tehát egyszerűen nem is tudom elképzelni, hogy ez hogy működne. Tehát itt mindenképpen a polgárok élményt ki kell kérni, és a létrehozott munkahelyek száma maximum 10-15. Ha létrehoznánk 1000 munkahelyet, akkor el kéne gondolkodnunk, hogy a 10-15 munkahelyét, leterhelni azt a lokalitást, leterhelni az embereket, leterhelni ott a nyugalmat, bármit, tehát szerintem nem éri meg. Ezzel óriási viták lesznek, szerintem az elkövetkező 3-4 hónapnak ez lesz a fő témája most Komáromban. Vannak itt helyi vállalkozók, akik szerintem nagyon nyomják, valószínűleg vannak ott a háttérben összeforródások, viszont nem úgy gondolom, hogy egy-két vállalkozó érdekét kéne szem előtt tartani, akkor igen, hogyha létrehoz 1000 új munkahelyet, 10-15 munkahelyért megbolygatni a környéket, veszélyeztetni a vízforrásainkat nem éri meg. Ez volt egy év ezelőtt a képviselők többségének a véleménye. Most én lemerem fogadni, az elkövetkező fél év erről fog szólni. Vannak emberek, akik ezt nagyon nyomják, úgy vettem észre, nem a város érdekét tartják szem előtt szerintem, hanem a saját érdekeiket. Akkor tartanák szem előtt a város érdekét is, ha ezt le tudnánk vinni Harcsás és Igya közé. Erről most nem lesz szó, de erről azért szeretnénk most, hogy világosan elmondjuk az elején a híd álláspontját. Igen, kellenek ilyen projektek, de nem egy lakótelepnek a közepébe ezt megvalósítani. Tehát tegnap ezről vita volt, polgármester úgy látom, hogy támogatja, ő dolga, valószínűleg erről most sajtójáték, ő fog beszámolni, mi elmondtuk, hogy csak úgy tudjuk elfogadni, hogy Harcsás és Izsa között. Tehát ott úgyis figyelték, múltkor elfogadta a testület többsége a területrendezési tervnek a módosítását, tehát ott valahol mi épülnek ki egy kikötő, és ennek a kikötőnek lehetne része. Elhangzott, hogy Rotterdamtól kezdve Japánban rengeteg helyen vannak ilyen nagy tartályok, de ezek olyan helyen vannak, ami ipari zóna, tehát nem betéve a 7-es lakótelepnek a sarkába. És amit ők javasolnak, az nem más megoldás, ugyanott lenne a kikötő, csak még rosszabb, elviszik 500 méterre álléva két nagy tartály, ott csöveken szállítják. Tehát a veszély még fokozódik, mert egyszer ki kell szivatni a hajókból, és csőrendszeren el kell juttatni a két tartályhoz. Ott viszont Harcsás alatt nyugodtan meg lehetne oldani, és ott viszont ki lehetne építeni utat, az a Harcsás út rákötődne után Izsai útra. És ott a kamionok nyugodtan tudnák hordani, de valószínűleg ez megduplázza az összeget. Itt elhangzott olyan is, hogy valószínűleg hogy nem is kell ez testületi döntés, vagy a polgármester önmaga dönthet. Mi ezt nem tudjuk elfogadni, hogy ilyen nagy horderejű döntésbe polgárok megkezdése nélkül döntetni lehessen. Ezt azért tartom fontosnak, ez következő fél évnek ez a fontos súlypontja. Úgyhogy valószínűleg ilyen illik megkérdezni ugye a másik felet is. Mi a álláspontunk? Igen, de a lokalitásról nem tudunk beleegyezni. Beszéltem több kollégával, hívtól függetlenül mindenki ezt mondja, hogy számunkra ez nem elfogadható. Köszönöm. És ha lenne kérdés, akkor nagyon szívesen válaszolunk. Tehát akkor elejétől venném, ahogy kezdtem, hogy a lennének csökkentések a buszjáratokban. Melyik vonalakat érinteni legalább, vagy ez még annyira speciális, hogy... Nem, ez konkrétan szét volt dolgozva, ha jól emlékszem, akkor a 2-es számú autóbuszjáratot fogja érinteni, az kb. Úgy, hogy nem fog elmenni egészen a vasútállomásig. Eddig úgy ott a kórházban és a vasútban ott van valami pontosítás. Tovább a 7-es járatot fog érinteni, az pedig a Váci lakótelepen keresztül, de csak úgy, hogy a reggeli járat megmarad, a délutánig ezt megszüntetem, mert ott tényleg csak 2-3 emberként szoktak kihasználni. Úgyhogy nem nagyon veszélyes ez a reguláció. De ezzel sokat meg tudsz spórolni a város. Mikor túlépne az évén